Üdv kedves nézők, én Warrior HD vagyok, és ebben a videóban bemutatom nektek egy szerver hostot. A neve Live Hosting. Na hát kezdjük is. Mit kínálunk? Játékszerver. Rendelj ingyen szervert a Live Hostingtól. Rámész, hogy tovább. Például milyen szervert akarsz? Van, hogy 0-24 órás futtatás, DOS védelem, MY SQL adatbázis és segítőkészség. Na hát, itt segítenek is neked minden. Na hát, lehet itt a szolgáltatások. San Andreas Multiplayer, Counter-Strike 1.6, Multi-Theft Auto és TeamSpeak 3 szerverek is lehet bérelni. Na, én most megrendelek egy Samszerót. Na, adtok egy felhasználó nevet. Például egy olyan felhasználó nevet adunk, hogy Warrior HD videó. Beírtok egy e-mail, HD Warrior 30. Például beírtok egy olyant, hogy nem muszáj HD Warrior, ami nekem van, hanem bírjátok, hogy Warrior Mester, vagy a saját e-maileteket írjátok meg. Kukat gmail.com, vagy yahoo.com, vagy freemail.hu, igen. Teljes neved. A teljes neved, például beírod, hogy Nagy Martin, vagy Nagy István, vagy Nagy Zsolt, vagy Kovács Zsolt, vagy Máté Zsolt, például ezeket. Na hát én most beírom, hogy HD Warrior. Na most azért írom, mert ez videósról szól, most ez videóban van. Na hát, FTP-vel van mi jelszó. Beírom egy olyan, hogy most videó szerver 1-2-3. Szerver típus Multi-Theft Auto, San Andreas Multiplayer és Counter-Strike 7.6. Én kiválasztom most a San Andreas Multiplayer-t. Na hát, hány férőhely legyen? 10, 20, 30 vagy 60? Én 60-at teszek. Megjegyzés. Ez a megjegyzés arra fog szólni, hogy milyen Samszerót akarsz magadnak. Nem muszáj, bírhatjátok ezt is, hogy köszönöm szépen a szervert. Például rendelés elküldése. Lássátok, sikeresen megrendelted a szervert, e-mail formájában fogunk értesíteni a további teendőkről. Na hát, ez igen, oké. Na, az akciókról most van szó. Most nincs jelenleg semmi akció. Itt a szerver rendelés, kapcsolat. Itt meglátjuk. Látod? Tulajdonos Ambri Martin, Ambrus Martin Ambri. Na, láthatok innen konfigos munkakör. SAMP 1.6 és TeamSpeak 3. Na, igen. Szolgáltatásaink, itt van a csér is, ezek azok. Rolluk, beállunk, rolluk. A live hosting nemrég alakult meg. Folyamatosan próbálunk eleget tenni ügyfeleinknek. Na hát ez akkor. Minőség, szerverek, olcsón, gyorsan. Na hát, leadom ennek a hostnak a tulajának a Skype nevét is. Ajánlom itt béreljetek Szerót, mert mindent megtesznek itten. Akármit megtesznek. Na akkor. Várom a jelentkezésetek, hogy bérelitek itt a szervert, és legyetek itt sokan. Na hát, én Warrior HD voltam, vagy a Skype leírom a leírásban az én Skype-omat, és a tulajnak a Skype-et a hostnak. Na hát én Warrior HD voltam. Sziasztok!